Hárs László, Pehelyke. Fent a tündértiszta légben, fent a légben, fent a kékben, lebbenve a szelek szárnyán, tündökölve, mint szivárvány, forgó táncuk ott kerengték a hófehér hópehelykék. Mindannyian habfehérek, de köztük is a legfehérebb a pirinyó pehelyke volt, mint egy pici kobold. Lebbenő volt könnyű tánca, csengettyű a kacagása, jégfodros a hóruhája, kis pehelyke hó csodája. S a kis pejhek keringéltek, esőcseppel nem cseréltek, éjjel a hold ezüst tükrén, nappal a nap aranytaván, nézegette lenge táncát, hóruháját mindvalahány. Ám alattuk egyszer éjjel, a felhők úgy váltak széjjel, mint a nyíló függöny szárnya, s feltűnt a föld sötét árnya. Kedve elszállt pehelykének, elhalkult a kristályének, nem is táncolt akkor többet, úgy megszánta ő a földet, mert mély árnyékban forogva oly sötét és oly mogorva. Félreült és gondolkodott. Mit tehetne ő, hogy boldog, s fehér legyen lent a föld is? Ha 10 éjet ébren tölt is, kieszeli, mit tegyen, s hozzá is fog iziben. Vajon 1 vagy 10 éj telt-e, amíg végül kieszelte, de egy éjjel, mint az álom, elindult kék holdsugáron, és addig ment, mendegélt, míg a sötét földre ért, színt vinni a téli éjbe, az emberek életébe. Amint lengett és leszállott, 5-6 kicsi gyerek álltott, játszani közébük állott, s a legkisebb felkiáltott. Itt az első fehér hó már! Ám de szebb volt minden szónál, s édesebb, mint a méhek méze, a keringő, kergetődző, első hónak örvendező kisgyerekek nevetése. Kergették, mint fehér lepkét, dédelgették fehér leplét, űzték, mint egy szikrát vető kicsi fehér csillagot, s kis pehelyke örömében ragyogott meg csillogott. Hogy elfáradt végül ennyi játék után, megpihenni leszállott egy embervárra. Ám de alig pihegecs üldögélt egy keveset, egy kemény kéz lefricskázta. Pehelykének semmire sem volt többé ereje, arra se, hogy lengedezzen, vagy másik vállat keressen, libbent 2-t, libbent 3-at, s mint az őszi fáradt, száradt sárga levél, leszállt végre erőtlenül az útfélre. Kis pehelyke az útszélen feküdt, úgy, mint tavaly télen, s beragyogta a mély estét. Kézbe többé ki se fogta, s nem göngyölte bársonytokba, mint a gyémánt kényes testét. Ám de aki rápillantott, mintha mesebeli hangot hallott volna, lágy zenét, rámosolygott. Ó, beszép és megható, itt az első tiszta hó! Kis pehelyke, lesepert kristályteste ott hevert, s tündökletes sugarát szórta egész éjjel át, még egy cipő, mint a végzet arra jött, és reállépett. Szétolvadt szép hóruhája, ott feküdt, csúf sárrá válva, bús latyakban, szennyes lében, feketén a feketében. De a rosszban is van jó, arra járt a fagy anyó. Pehelykét ölébe vette, jeges kézzel dédelgette, kristályruhát adott rája, majd a szél szárnyára kapta, s magasba felringatta. S fent a légben, fent a kékben, fent a tiszta messzeségben, lebbenve a szélnek szárnyán, tündöklőn, mint a szivárvány, táncuk ismét csak kerengték a csillogó hópehelykék. Mindannyian szép fehérek, de köztük a legfehérebb pehelyke volt, senki más, csupa tiszta csillogás. Fent fehér lett, mint a tejhab, míg a földön sárrá olvadt. Kis pehelyke mégsem bánta, hogy magát nagy útra szánta, titkon mégis örvendezett, hogy elhagyta a kék eget, s a földre szállt, ahol láttán a mosolygás úgy virult ki, mint a tündöklő szivárvány. Aki fent él a magasban, annak bizony mosolyogni nem szokása. S hogy a mosolyt újra nézze, újra lássa, az első hó ezért jön el évről évre, zsenge magok, kisgyerekek, s tiszta szívek örömére.